Srácok, ebben a mai videóban kártyákat fogunk nyitogálni, 2025-ös. Na, idehozom a 3 pakkot, és nézzük, hogy mi fog jönni belőle. Itt is van ez a 3 pakk. Nézzük az elsőt. Van itt nekünk egy burnusz. Van nekünk egy burnusz. Van nekünk egy kár. Van nekünk itt egy Vito ProRes. És itt egy logó, ami ilyen Liverpool. Ugye ez Panini gyártotta, de ez is jó amúgy. Jó csillogós. Van nekünk egy full kocul. Nekünk itt egy ármas. És itt. Ugye ezt már kibontottam ezt a csomagot. Ami itt a kártya. Megbontottam ki. Amúgy itt ilyen vannak olyanok, hogy 340 kártya úgy csomagonként jön. Egy pankol. Nem igazán értem, hogy segíthetnék, úgy látom rengeteg a dolgok, majd 8 pakkonként jön Invisible, nem, egy pakkonként jön Invisible, de nekem úgy az sem jött be, és 8 pakkonként Golden Ball-lel, ami elég ritka, pedig azt mondják, de én nem vagyok olyan nagy szakértő ehhez. Nézzük a következő pakkot. Van nekünk itt egy Juice, egy Tember, egy Soken. Ja, ez nem is olyan rossz, még arany. Van nekünk itt egy Ultra. Van nekünk itt egy Gomes. Jó, de szép. És van nekünk itt megint egy Gomes. Nem, az Gomes se. Ez is Gomes se. Akkor ez... Figyeljétek, srácok! Itt van. Gomese. Itt van megint. Gomese. Mert ez ilyen sima lap. És itt a csillogós lapja, ami elég szépen csillog. Látjátok? Nézzük ezt az egy pakkot. Által jön belőle limited. Van nekünk egy villár. Van nekünk egy kaval. Van nekünk itt egy ilyen stadion. Van nekünk itt Ona. Jöhet csillog az Berúzi. Egy limited edition. Limited edition Kevin De Bruyne. Tetszett ez a videó, akkor nyomjatok egy lájkot és iratkozzatok fel. Ez a 3 pakk megérte, mert jött belőle sok
és ez a Limited Editionos. Úgyhogy, na, sziasztok!